úszunk, tudod, egyszerre kezdjük. Jó, választatok egy csíkoszállat. Oda fogok nyújtani nektek is, várjál. Nem zavar a kesztyű, Annát? Anna. Jó. Kinek nincs csíkoszál? Jó. Sanya van? Tartsad már még. Add ide. Mindenkinek van szívószál? Tegyétek bele a szívvébe. Várjál, ne igyál, csak tedd bele. Ez az. Még igen, még jól eljössz. Én is versenyezhetek, Ági néni? Olyan szomjas vagyok. Igen. Én is versenyezhetek? Neked én kezdök, jó? Én is. Akkor válasszál egy szívószállat. Igen. Jó, akkor én indítom. Hátul a kezünk. Felkészülni. Vigyázz. Raj! Meg lehet fogni, gyorsan fogják, föl szabad emelni. Hajrá, Anna! Hajrá, Benni! Sanya is kész, Anna is, Benni is. Nagyon gyorsan tudtok inni, nagyon mindenki nagyon ügyes vagy. Nagyon gyorsan itt. Jó, vigyétek vissza a tárcára.